Dicsőség az Úrnak. Fogjuk meg egymás kezét. Te mennyei édesatyám, én hálás szívvel vagyok itt, Uram, és dicsőítünk itt lent a földön, és Te dicsőíts meg a Te fiadat, Jézus Krisztus, itt közöttünk, Uram. Köszönjük neked, Urunk, hogy a menny dicsősége itt van ezen a helyen. Köszönjük neked, Urunk, hogy minden tégla, minden anyag, ami ebben a házban van, Uram, az a Te kegyelmedből adatott, Uram, és mindaz, amire még szükség van, Uram, már megvan, és mi hálát adunk neked azokért a dolgokért. Hálát adunk azokért a drága szívekért, Uram, akik ezen a házon munkálkodtak, Uram, idejükkel, erejükkel, időjükkel, és Uram, tudom a Te válaszodat, hogy megdicsőd ő bennünk, és megáldod őket hatalmas módon, Uram. És megköszönjük neked ezt a házat, Uram, megköszönjük azokat, akiken keresztül ezt a házat, Uram, megalapítottad, és megáldottad, Uram, és mi dicsérünk ezen a földön, Uram. És Uram, most egyenként, Uram, minden testvéremnek adjál kijelentést, Uram, rémát, Uram, megláthassák, mi a Te dicsőséged, Uram. Köszönöm, hogy megkoronáztad őket, Uram, hatalommal és erővel és dicsőséggel. És Urunk, most a Jézus nevében elfoglaljuk ezt a házat, és Urunk, ezt a házat felajánljuk neked, Jézus. Légy, Uram, ennek a háznak ne vendége, hanem, Uram, tulajdonosa. A Jézus nevében. Amen. Halleluja. Édesatyám, köszönöm neked, hogy itt lehetünk, Uram, és Uram, nagy az hajléktalanok és szegények egyház, Uram. De Uram, a Te országodban nincs egy hajléktalan és egy szegény sem, Uram. Uram, én köszönöm neked, Uram, hogy ezen a földön adtál olyan emberi szíveket, Uram, akik a mások hasznát keresik és nem a. Én hálát adok Sárikáért, Uram, és az őt segítő csoportokért, Uram, szociális munkásokért, Uram. És köszönjük neked, Uram, hogy otthont adtál azoknak, akiknek nem volt otthonuk, Uram. Mert, Uram, a Te szereteteded és kegyelmedezed. És mi dicsérünk, Urunk, és magasztalunk, és lelepleztük, Uram, ezt a csodálatos táblát, Uram, amely ékes bizonysága annak, Uram, hogy Te azért jöttél el, Uram, az porból, a Jézus nevében. Amen. Amen. Köszönjük most ezt a házat az Atyának, Fiúnak és a Szent Szellem nevében. Halleluja.